Sziasztok, Nyalka Miklós vagyok, 5 éves görögkatolikus papnövendék a Nyíregyházi Szemináriumban, és mindannyian érezhetjük, hogy az elmúlt esztendő a kereszténységet is érintő témákban hihetetlenül gazdag volt. És hogyha ez még nem lenne elég, Ákosnak hála év végére még kaptunk egy újabb, nagyon komoly, a különböző világnézeteket egymásra ugrasztó témát. Mi is a nők és egyáltalán a nemek valódi helye és szerepe az életben. Természetesen ez a téma is megérne majd egy külön videót, de a mostani alkalommal az Ákos kontra Telekom szóváltásnak egy teljesen más szelete fog terítékre kerülni. Méghozzá az, hogy hogyan is kellene vitatkoznunk. Ugyanis ami számomra a legkiábrándítóbb volt ebben a konzervatívok, a liberálisok ellen csatározásban az, hogy akár a komolyabb nyilatkozatok, akár a Facebookos kommentek szintjén, még a jelével is alig találkoztam a normális, kultúrát építő jellegű párbeszédnek. Hanem csak egy személyeskedő szájkaratéval, ahol mindenki habzó szájjal képviseli a saját maga világnézetét, anélkül, hogy egy pillanatra is kilépne a saját maga gondolkodásával. Tisztelt a kivételnek, de az ember nem igazán találkozott még a szándékával sem annak, hogy meg szeretnénk érteni a másik oldalnak a felvetéseit. Én szinte csak egymás személyeskedő dorgálásával találkoztam, egyfelől a nőket vissza akarják zárni a konyhába és a 19. századba, másfelől pedig a nőkből ki akarják ölni a nőiességet, és férfiakat vagy nem nélküli szörnyetegeket akarnak belőlük faragni kinyilatkoztatásokkal. Szóval hogyan is kellene normális eszmecserét folytatnunk? Személy szerint számomra azért is aktuális most ez a téma, mert nemrég tett helyre az egyik kispaptársam, hogy miközben nagyon szépen tudom fejtegetni a párbeszédnek a fontosságát, a való életben annyira makacsul tudok ragaszkodni a saját meggyőződésemhez, hogy ez gyakorlatilag megöli a normális eszmecserét. Szóval ez a felvétel most nekem is nagyon jól jön, ezzel a videóval talán önmagamnak is tükröt tudok tartani. A véleménycserével kapcsolatban szerintem sokat mondó a híres svájci teológusnak, von Balthasarnak a mondása. A valóság mindig az egész. Ez az, amit szerintem az embernek sohasem szabad elfelejteni, hogyha valamilyen meggyőződést, világnézetet képvisel. Ugyanis mindig a valóságnak, az igazságnak egy apró szeletére van rálátásunk. És még ezt az apró szeletet is a saját előzetes ismereteink, előítéleteink szemüvegén keresztül átlátjuk, és ezektől, hogyha akarunk, akkor sem tudunk végérvényesen elszakadni. A teljes igazság mindig egy tőlünk független dolog marad, amelyhez az ember folyamatos önkritikával és alázattal maximum csak közelebb kerülhet, de sohasem kaparinthatja meg végérvényesen. És épp ebben a folyamatban, vagyis a teljes igazsághoz való folyamatos közeledésben nagyon fontos szerepe van a másik ember véleményének. Hisz a másik embernek talán az igazság egy teljesen más szeretére van rálátása, amelyet esetleg mi észre sem vennénk. A párbeszédnek pedig valami olyasmit kellene jelentenie, hogy természetesen a saját véleményünket nem 100%-osan feladva, de keressük a közös pontokat a másik ember véleményével, hisz ezáltal a mi ismereteink is gyarapodhatnak a valóság teljes egészével kapcsolatban. Hogy ezt a témát a vallás szempontjából is megközelítsük, ez az a pont, ahol megemlíthetjük például az ökumenizmus mozgalmát. Ennek az a lényege, hogy a múlt során sajnos egymással gyakran ellenségeskedő keresztény közösségek az eltérő vallási tanításainkban a közös pontokat keresik, és ne folyamatosan a különbözőségeket vágják egymás fejéhez. Így lehet számunkra, keresztényeknek egymást is segítve egyre közelebb kerülnünk Krisztushoz, aki hitünk szerint minden igazságnak a forrása. De akár a kora keresztény kor híres tanítója, Szent Jusztinosz is az eszünkbe juthat, aki a II. Században a római birodalom pogány társadalmában tanított. Bár a szent minden körülmények között védelmezte a krisztusi hitet, ez még nála sem zárta ki az őszinte párbeszédre való törekvést. Ő alkotta meg az úgynevezett igazságmagvak elméletet, mely szerint bár a teljes igazság Krisztus, de ez még nem zárja ki azt, hogy más vallásokban, filozófiákban vagy világnézetekben ne lehetnének az igazságnak részletei, úgymond magjai. És arra törekszünk, hogy a másképp gondolkodókkal való párbeszéd során ezeket az igazság szeleteket felfedezzük, akkor mi magunk is sokat tanulhatunk,
A párbeszéd sem egy agresszív veszekedés lesz, hanem egy építő jellegű dialógus, és a másik fél is nyitottabbá válhat a mi elképzeléseinkre. Szóval szerintem valahogy így kellene kinézni egy vitának, de nagyon jól tudom, hogy ez hihetetlenül nehéz. Hisz az ember a maga módján a saját világnézetének a rabja. Legyen az akár a kereszténység, ráadásul annak egy konzervatívabb formája, vagy legyen az akár az ateizmus, ráadásul annak egy liberális típusa. Természetesen nagyon nehéz ezek között, az ellentétesnek tűnő világnézetek között a közös pontokat megtalálni. De jó lett volna, hogyha ebben az Ákos és Telekom csatározásban legalább a szándék meg lett volna erre. Ha például az egyik oldal azt vette volna észre Ákos, talán tényleg túl sarkosra sikeredett szavai mögött, hogy a nőiesség egészéhez hozzá tartozik az anyaság is. A másik oldal pedig azt fedezte volna fel a liberális fél fejtegetéseiben, hogy milyen fontos, hogy a nőket és a férfiakat egy szinten kezeljük, például a fizetések tekintetében is. Na de mindegy, van egy olyan sejtésem, hogy ebben az új esztendőben is nagyon sok olyan eset és téma lesz, amely a különböző világnézetek között vitát fog szülni. Reménykedjünk abban, hogy ezeket az eszmecseréket majd Szent Jusztinusz nyitottsága fogja kísérni. Ámen. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!